Most megy, jó. Valaki nem akarja, hogy tudjak szólni mindig. Felkérem Vaun Péter urat, a 64 vármegye ifjúsági mozgalom részéről. Köszöntse az egybegyűltek. Tisztelt kongresszus! Olyan időket élünk, amikor a magyar nemzet tagjainak össze kell fogniuk, bárhol éljenek is a világon. Ez természetesen nem azt jelenti, hogy mindazoknak egységbe kell tömörülniük, akik magyarul beszélnek. A magyar nemzetnek ugyanis sohasem volt mindenki magától értetődő módon tagja, csak azért, mert magyarul beszélt. A nemzetnek tartozást ki kell érdemelni. Mátyás királyt sem Magyarország vagy a Kárpát-medence valamennyi lakója, de még csak nem is minden magyar ember választotta királlyá 1458-ban Budán. El sem fértek volna több millióan a Duna jegén. A haza sorsát mindig azok irányították, akik bátorságról tanúbizonyságot téve hajlandóak voltak áldozatokat is hozni, ezért a sokat szenvedett honért. A történelem formáló emberek mindig kisebbségben voltak, de jobbkorokban ők alkották a nemzetet. Ezt ma sem szabad elfelejtenünk, főleg akkor, amikor 2004. december 5-én kiderült, hogy a Magyar Köztársaságnak nevezett trianoni utódállamban mindössze 1,5 millió olyan honfitársunk él, aki elemi kötelességének eleget téve igennel szavazott arra, hogy az elszakított területeken élő testvéreink újra formálisan és magyar állampolgárok legyenek. Semmiképpen sem törhet le minket ez a tény, mert nekünk kizárólag a Kárpát-medence kartforgató magyarjaira és a honért mindenre kész bölcsekre kell összpontosítanunk. A még egy darabig többséget alkotó közömbösök, az RTL Klub vagy a TV2 emlőin csüngő embertársaink miatt nem bosszankodhatunk. Kizárólag az üldöztetések ellenére számban és minőségben is gyarapodó nemzetre, vagy ha úgy tetszik, nemzeti oldalra, valamint az ősi erkölcsi törvényekre kell figyelnünk. Nem árt, ha tudjuk, hogy évek óta egyre erősödő küzdelem dúl hazánk visszafoglalásáért. Ebben az egész Kárpát-medencében, de leglátványosabban mégis közös fővárosunkban, Budapesten dúló harcban ugyanúgy részt vesznek erdélyiek, mint délvidékiek, vagy éppen Dunán túliak. Ameddig nem lesz anyaországunk, addig területi önrendelkezésünk sem lesz. A küzdelmünk azonban az évtizede folyó, kitartó nemzeti ellenállás, valamint a gazdasági világválság szemfelnyitogató következményeinek hála immár a győzelem felé közelít. Erre a szebb jövőt hozó időszakra is fel kell készülni. Leginkább úgy, hogy kiszorítjuk az ellenséget az élet minden területéről, és kivetjük magunk közül a gyávákat, kivetjük a hűtleneket, kivetjük a hitetleneket, kivetjük a megalkuvókat, és kivetjük az árulókat. Ehhez kíván az üldözött, a szidott, de a hosszú harcban megedződött 64 vármegye ifjúsági mozgalom 3-as jelszavával hitet, hűséget és bátorságot a Magyar Polgári Pártnak.